Bármilyen mélyre süllyedsz, akkor is van jó és rossz. Végül muszáj választanod. Elindulsz az egyik úton, és végképpen élsz önmagaddal. Elindulsz a másikon, egyik lábad a másik elé teszed, de halott vagy, csak nem tudsz róla. Hosszú az út, mögöttem a múlt, előttem a jövő, ami majd sok szépet nyújt. Hosszú az út, olyan, mint a tenger, ami a mesélni is tudna, tele lenne emlékekkel. Feledni kell a múltat, élni kell az életed, de kell teljesítened a saját végzeted. Hosszú az út, vár rám a végtelen, kaland az életem, és nincs is mit veszítenem. Vár rám az út, és most elindulok, ha fel kell majd a nap, én mindent magam mögött hagyok. Az út majd odavisz, ahol még nem jártam, ismeretlen tájakra, amit még sosem láttam. Úgy, mint egy solymot, a szél majd rásodol, juttalan lelkem, örökké csak vándorol. Úgy, mint egy cowboy, a széllel szemben, az országút a paripám, a szívem lesz a fegyver. Érzem a bőrömön a megfáradt útporát, a szívem soha nem felejt, de az út az mindig visz tovább. Előre lépek, és elhagyom a múltat, átadom a lelkem a vége láthatatlan útnak. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt. Vissza az út, van akit hazavisz, de ha rossz irányba tartasz, akkor könnyen messze visz, akárhova vezet. Én nem vágyok a mennybe, de ha nyitva áll előtted, nem állok elébb mennybe. Sosem voltam utolsó, én kitapostam magamnak, de ne legyek én példa egyetlen magyarnak. Se göröngyös az utam, de nem követek senkit, a példaképek lassan értéküket vesztik. Rómát azt felejtsd el, a pénzhez vezet minden út, de nem látod a fényt, mert itt hosszú minden alagút. Lemosnád az útporát, de minden tetted jegyzik, csinálnád az okosat, ami neked fekszik. Próbáltam jobb úton, de nem vezetett sehova, jártam már rosszabbat is, hát ha vezet valahova. Találd meg magad, mert elvisz az út egy olyan helyre, honnan nincsen visszaút. Engem csak vissza az út, előtt a cél felé, mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem van a múlt. Bármilyen mélyre süllyedsz, akkor is van jó és rossz. Végül muszáj választanod. Elindulsz az egyik úton, és végképpen élsz önmagaddal. Elindulsz a másikon, egyik lábad a másik elé teszed, de halott vagy, csak nem tudsz róla. Hosszú az út, mögöttem a múlt, előttem a jövő, ami majd sok szépet nyújt. Hosszú az út, olyan, mint a tenger, ami a mesélni is tudna, tele lenne emlékekkel. Feledni kell a múltat, élni kell az életed, de kell teljesítened a saját végzeted. Hosszú az út, vár rám a végtelen, kaland az életem, és nincs is mit veszítenem. Vár rám az út, és most elindulok, ha fel kell majd a nap, én mindent magam mögött hagyok. Az út majd odavisz, ahol még nem jártam, ismeretlen tájakra, amit még sosem láttam. Úgy, mint egy solymot, a szél majd rásodol, juttalan lelkem, örökké csak vándorol. Úgy, mint egy cowboy, a széllel szemben, az országút a paripám, a szívem lesz a fegyver. Érzem a bőrömön a megfáradt útporát, a szívem soha nem felejt, de az út az mindig visz tovább. Előre lépek, és elhagyom
lelkem a vége láthatatlan útnak. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt. Vissza az út, van akit hazavisz, de ha rossz irányba tartasz, akkor könnyen messze visz, akárhova vezet. Én nem vágyok a mennybe, de ha nyitva áll előtted, nem állok elébb mennybe. Sosem voltam utolsó, én kitapostam magamnak, de ne legyek én példa egyetlen magyarnak. Se göröngyös az utam, de nem követek senkit. A példaképek lassan értéküket vesztik. Rómát az felejtsd el, a pénzhez vezet minden út, de nem látod a fényt, mert itt hosszú minden alagút. Lemosnád az útpaletbe, minden tetted jegyzik. Csinálnád az okosat, ami neked fekszik. Próbáltam jobb úton, de nem vezetett sehova. Jártam már rosszabbat is, hátra vezet valahova. Találd meg magad, mert elvisz az út egy olyan helyre, honnan nincsen visszaút. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt. Bármilyen mélyre süllyedsz, akkor is van jó és rossz. Végül muszáj választanod. Elindulsz az egyik úton, és békében élsz magaddal. Elindulsz a másikon, egyik lábad a másik elé teszed, de halott vagy, csak nem tudsz róla. Hosszú az út, mögöttem a múlt, előttem a jövő, ami majd sok szépet nyújt. Hosszú az út, olyan, mint a tenger, ami a mesélni is tudna, tele lenne emlékekkel. Feledni kell a múltat, élni kell az életet, de kell teljesítened a saját végzeted. Hosszú az út, vár rám a végtelen, kaland az életem, és nincs is mit veszítenem. Vár rám az út, és most elindulok, ha fel kell majd a nap, én mindent magam mögött hagyok. Az út majd odavisz, ahol még nem jártam, ismeretlen tájakra, amit még sosem láttam. Úgy, mint egy solymot, a szél majd rásodol, nyugtalan lelkem, örökké csak vándorol. Úgy, mint egy cowboy, a széllel szemben, az országút a paripám, a szívem lesz a fegyver. Érzem a bőrömön a megfáradt útporát, a szívem soha nem felejt, de az út az mindig visz tovább. Előre lépek, és elhagyom a múltat, átadom a lelkem a vége láthatatlan útnak. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt. Vissza az út, van akit hazavisz, de ha rossz irányba tartasz, akkor könnyen messze visz, akárhova vezet. Én nem vágyok a mennybe, de ha nyitva áll előtted, nem állok elébb mennybe. Sosem voltam utolsó, én kitapostam magamnak, de ne legyek én példa egyetlen magyarnak. Se göröngyös az utam, de nem követek senkit. A példaképek lassan értéküket vesztik. Rómát az felejtsd el, a pénzhez vezet minden út, de nem látod a fényt, mert itt hosszú minden alagút. Lemosnád az útpaletbe, minden tetted jegyzik. Csinálnád az okosat, ami neked fekszik. Próbáltam jobb úton, de nem vezetett sehova. Jártam már rosszabbat is, hátra vezet valahova. Találd meg magad, mert elvisz az út
egy olyan helyre, honnan nincsen visszaút. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt. Bármilyen mélyre süllyedsz, akkor is van jó és rossz. Végül muszáj választanod. Elindulsz az egyik úton, és végképpen élsz önmagaddal. Elindulsz a másikon, egyik lábad a másik elé teszed, te halott vagy, csak nem tudsz róla. Hosszú az út, mögöttem a múlt, előttem a jövő, ami majd sok szépet nyújt. Hosszú az út, olyan, mint a tenger, ami a mesélni is tudna, tele lenne emlékekkel. Feledni kell a múltat, élni kell az életed, de kell teljesítened a saját végzeted. Hosszú az út, vár rám a végtelen, kaland az életem, és nincs is mit veszítenem. Vár rám az út, és most elindulok, ha fel kell majd a nap, én mindent magam mögött hagyok. Az út majd odavisz, ahol még nem jártam, ismeretlen tájakra, amit még sosem láttam. Úgy, mint egy solymot, a szél majd rásodol, nyugtalan lelkem, örökké csak vándorol. Úgy, mint egy cowboy, a széllel szemben, az ország út a paripám, a szívem lesz a fegyver. Érzem a bőrömön a megfáradt útporát, a szívem soha nem felejt, de az út az mindig visz tovább. Előre lépek, és elhagyom a múltat, átadom a lelkem a vége láthatatlan útnak. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt. Vissza az út, van akit hazavisz, de ha rossz irányba tartasz, akkor könnyen messze visz, akárhova vezet. Én nem vágyok a mennybe, de ha nyitva áll előtted, nem állok elébb mennybe. Sosem voltam utolsó, én kitapostam magamnak, de ne legyek én példa egyetlen magyarnak. Se göröngyös az utam, de nem követek senkit, a példaképek lassan értéküket vesztik. Rómát az felejtsd el, a pénzhez vezet minden út, de nem látod a fényt, mert itt hosszú minden alagút. Lemosnád az útporát, de minden tetted jegyzik, csinálnád az okosat, ami neked fekszik. Próbáltam jobb úton, de nem vezetett sehova, jártam már rosszabbat is, hát ha vezet valahova. Találd meg magad, mert elvisz az út egy olyan helyre, honnan nincsen visszaút. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé. Mögöttem van a múlt. Bármilyen mélyre süllyedsz, akkor is van jó és rossz. Végül muszáj választanod. Elindulsz az egyik úton, és végképpen élsz önmagaddal. Elindulsz a másikon, egyik lábad a másik elé teszed, te halott vagy, csak nem tudsz róla. Hosszú az út, mögöttem a
sok szépet nyújt. Hosszú az út, olyan, mint a tenger, ami a mesélni is tudna, tele lenne emlékekkel. Feledni kell a múltat, élni kell az életed, de kell teljesítened a saját végzeted. Hosszú az út, vár rám a végtelen, kaland az életem, és nincs is mit veszítenem. Vár rám az út, és most elindulok, ha fel kell majd a nap, én mindent magam mögött hagyok. Az út majd odavisz, ahol még nem jártam, ismeretlen tájakra, amit még sosem láttam. Úgy, mint egy solymot, a szél majd elsodor, nyugtalan lelkem, örökké csak vándorol. Úgy, mint egy cowboy, a széllel szemben, az országút a paripám, a szívem lesz a fegyver. Érzem a bőrömön a megfáradt útporát, a szívem soha nem felejt, de az út az mindig visz tovább. Előre lépek, és elhagyom a múltat, átadom a lelkem a vége láthatatlan útnak. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút. Vissza az út, van akit hazavisz, de ha rossz irányba tartasz, akkor könnyen messze visz, akárhova vezet. Én nem vágyok a mennybe, de ha nyitva áll előtted, nem állok elég mennybe. Sosem voltam utolsó, én kitapostam magamnak, de ne legyek én példa egyetlen magyarnak. Se göröngyös az utam, de nem követek senkit, a példaképek lassan értéküket vesztik. Rómát az felejtsd el, a pénzhez vezet minden út, de nem látod a fényt, mert itt hosszú minden alagút. Lemosnád az útkor, ebben minden tetted jegyzik, csinálnád az okosat, ami neked fekszik. Próbáltam jobb úton, de nem vezetett sehova, jártam már rosszabbat is, hátra vezet valahova. Találd meg magad, mert elvisz az út egy olyan helyre, honnan nincsen visszaút. Engem csak vissza az út, előtt a cél felé, mögöttem valamút, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút, előttem egy új remény. Engem csak vissza az út, előre a cél felé, mögöttem valamút.